No, sziasztok! Ebben a videóban nem más fogunk csinálni, mint kihívta a Valentin egyre, és persze, hogy elverem, mert én vagyok király. Majd közben nem kirak illni se. Amúgy beszélj már velem, mert nem hallak. Halló, Valen! Írt kicsit, mert az a leglényegebb. Halló, Valen. Látja fel, így se. Akkor nem beszélj, nekem mindegy. Most hallasz engem? Mindjárt beledízek ilyen korábban. Várjál csak. Tőt, várjál. Kákra tőt. Várjál. Na most, hála Gigi. Yeah. Hallod? Kétottál mitikát, régi soti, az a pam, mi az? Csutba Season 2-es, na új soti volt az. Csutba, ufó, üllégy. Nem, hatot lő. Ez a legüllényes kaszak a világ. Hatot lő. Bravo, leblokkollak, sztikus zsolat. Jáskacak, milyen jó az élettartalma. Beszélj, Hella. Várjátok. Beszélj, Hella. Hello. Ja, fasz, te hogy írok amúgy? Mire szarommal írok? Hozzunk csapjakot, ne hozzunk. Dob ki a csapjakot, Dob ki a csapjakot. Dob ki a... Halló, hallasz. Tikál, mert mindig a voice-om, az a baj. Az a rákos bajom nekem. Az a rákos bajom. Hell no. Az a rákos bajom, hogy mindig elmegy az a rákos voice-om, érted? Csap. Mi? Csap. Csapjakot. Dob ki a hírt. Dobóagot. Yes, végre megértette. What the fuck is this? What the fuck is this? Fucking nigga. Bro, gyere. Ah, Elég nem tudok így játszani, mert... Csütve amúgy már nem, mert nem tudom beszélni a videóban. Ha hallasz. Egyszer nem játszok. Ha hallasz, akkor maradj a csörbe. Köszi. Amúgy olyan hazudósa velem, most volt tényleg. Kaptam tapni. Hogy a tékos. Jaj. Milyen... Szanyos, Ted. Ne! Azt tudod játszani, milyen rak. De fúj. Menünk. Tudok. Oh! Változatok be. Honnan? Változatok vele. Ella? Honnan? Végre. Arrivederci, sziasztok! Én nem is hallottam arra új Noviri Pizza Nini-ről. Maradjon majd csődbe! Radioaktív. Mi nagyon ütem. Hogy jöttél be, box? Full box? Nem. Előbb az volt. Faktéka, kiblokkolja? Azért nem régyenős kacok. Annyira nem régyenős kacok, hogy... Hogy így le őszintén Roblox-ol még? Nem. És írd már le őszintén Roblox-ol le még. Írd le gyorsba.
Ó. Ja. Ja. Gyere már! De a Robert Hawaii stílusom. Nem. Csukma vele! Jó, a Robert csak Hallottak neki, faszokat hogy régen játszik játszottam a... Hobbit, csak a Hobbit De hogy játszott. ez hogy szaromba épít így fel? Vagy jó, csak hullókat tesz, meg lépcsőket. Hát, sokat fejlődött, amúgy a számolra most nem fejlődött. Jó, Volt sok egy Hobbit. videó rajta, és amúgy sokat fejlődött, mert nem mondhatom azt, hogy nem fejlődött is, Azt de... a rohadtom, getlet ki kéne What the lopnom. hell? Érted? What the hell? Ja. Bal egyenes, jobb egyenes. Utána megtrenkeljük, és köszönöm. Tappa? Mike Tyson. Mit fogja? Nem. Szörnyöz. Red. Hajnalom van! Jaj. Ide van! Disney! De leírom neki, hogy csalak, mert amúgy nem csalak, csak írom neki. Egy hetet nem nyolc élmúlt bele. De rák a szív... De bocsánat. Fullbacks! Hopp. Tetőnünk. Egy best of Azt, hetet, ez egy best rádió. of hét. Aha, csukma! Seed campfire ez itt. Sokat javultunk mégis. Jó. Nem tudom, minek van ezekre föl. De nem reszetelsz, jó? Nem reszetelsz. Miért én is estem? Hogy jött be? Ja, végül nem jött be. Mert Van jó ide volt csalá. fogok azt letérni. Gyere! Vaj! Hopp. Azt hittem, hogy nem tudom kérdezni. Szétütöttük a fejét! Ja. Hopp. Szám. Aha! Bucks? Hát biztos olyan fullbacks, ugye? Fullbacks. De nem van! Ami nem volt fullbacks tényleg. De nem fullbox. Miért? Gyere, simán, gyere. Addig. Azt hittem is. Az 39. Hopp, cserezik, hopp, 100! És 200, de hagyjuk. De amúgy ez Zeki egy végy? Jöhetik. Amúgy. A Zeki. Fú, de szeretem. Ó, itt a házat ez lett. Azt a véreszütet csináltad. Ott akkor várja. Takarodjál már. Leesett a palincsát. Istenem. Nem balul, nem balul zene. Milyen misszet csináltam? Megint ki fogom bánolni, nem érdekel. Voltam, de nem bakoljuk, de majdnem nekimentem a blokknek. Úristen faszom, majdnem nekimentem a blokknek. Miért lett az önevet, hogy wow? Mert anyád megbasztál a palikót. Az így lett olyan nevek. Miss!
szétrúgtam amúgy a fejét. De nem mondtam, hogy építek oda falon. Hogy újra. Játszom? Halló, játszom? What the fuck? Mit? Mi Robloxozol? Csaltam, videóra ment. Nem... Videóra ment? Valaki testvére? Kérlek. Kirakod? Persze, tesó, persze, hogy kirakom. Kirakod? Nem YouTube-on, nem YouTube. YouTube. Paraszok YouTube. Magyarok YouTube. És a YouTube. Persze csak szégyenbe leszel. Rád baj igaz. Nem baj ez, tényleg, nem baj ez, na szia. Várjuk, még reportolom. Report. Yes. So, snipping. Yes. Hát csak el kell olvasni, mert akkor voltatok én. Thank you for the reporting. Brave Canadian. Have report. Book is taken. Elevated you. Snipping. Sima. Bátos, például volt valamit. Close. Szia, reportoltunk téged azok. Promote unlock. És átfront. Még voltak, még rosszat csinálok még nekik. Miért nem volt ebben fel? Miért nyitottál, Mare? No. Na tudja, hogy te direkt nem van. Direkt vagy nem? Mama. Megölsz, kiblokkolnak még egyszer. Megölsz, kiblokkolnak még egyszer. Megölsz, kiblokkolnak még egyszer. Megölsz, beszélj. Ez kidobom. Beszélj. Mi nem Elegem van be. Mi? Nem. De várja, csak ez Ráértek, írjad ma rendesen, mert nem tudok Remove olvasni. friend, yes. Scarf. Block, yes. Cancel, yes. Report. Ott volt, hogy report. Ezt miért nem reportoltam? Ma megint tiltotta? Én nem tiltott. Block, report. Bug. Steve Sniper név. Yes. Lesson. Név report. Bug. Mondjuk legyen bug. Pulling applets. Yes. Contain Dyson. Count. Accept. És mindjárt report. Leave report. Thank you. Hát a Epic Games Launcher volt, kibannolom még a Fortnite-ból is. Jaj! Kibannolom még a Fortnite-ból is. Hatok, skaszok. Hát volt az álma, itt a neve. Megfogom át a már top report. Szia block. És report. Tényleg, hogy scam, fire, and buckets, 9, 8, 7 és pallak. Csábalen, haha, ki vagy bannolva. Most vajak
Na csumi! Ennyi az a videó, tetszett, hogy lájkot és el akkor is csomó lájkot a csaszok.